Sziasztok! Ebben a videóban egy újabb, elég ambiciózus matematikai-fizikai dokumentumot szeretnék bemutatni, amelyen az utóbbi időben dolgoztam. A téma első pillantásra talán nagyon technikainak hangzik. Funkcionál determinánsok, proper time, formalizmus, Faddeev, Popov, Gostok, hőmag, expanzió és színlei, DeWitt együttatok körbült téridőn. De a dokumentum valódi célja nem egyszerűen az, hogy sok nehéz képletet egymás után leírjon, inkább az a célja, hogy egy nagyon fontos gondolatmenetet lépésről lépésre lehetőleg önállóan követett módon építsen fel. A kiinduló kérdés nagyjából ez, hogyan vezetnek a kvantumtérelméletben megjelenő funkcionál determinánsok lokális gravitációs tagokhoz, például kozmológiai állandóhoz, Einstein-Hilbert taghoz és görbület négyzetes korrekciókhoz. Más szóval, hogyan jelenik meg a görbült téridő geometriai akkor, amikor kvantumfluktuációkat integrálunk ki. Ez a dokumentum részben mesterséges intelligencia segítségével készült. Ezt fontos tisztázni, nem arról van szó, hogy a mesterséges intelligencia helyettesítette volna a matematikai gondolkodást vagy az ellenőrzést, inkább arról, hogy az emit tanulási és levezetési segéd eszközként használtam. Hosszú derivációk lelassítására, hiányzó köztes lépések rekonstruálására, jelölések tisztázására és arra, hogy olyan számolások is olvashatóbbá váljanak, amelyeket a szakirodalom gyakran nagyon tömören kezel. Ez számomra egyre fontosabb oktatási irány, nem egyszerűen emit használni, hanem az emi segítségével mélyebb matematikai átláthatóságot létrehozni. A dokumentum első gondolata a Gauss integrálokból indul, véges dimenzióban jól ismert, hogy egy kvadratikus Gauss integrál determinánst ad. Ha egy kvantumtérelméleti akciót egy áttér körül másodrendben kifejtünk, akkor a fluktuációkra hasonló kvadratikus struktúra jelenik meg, csak már nem véges dimenziós matrixokkal, hanem differenciál operátorokkal. Így jelennek meg a funkcionál determinánsok. A bozonikus fluktuációk esetén ezek tipikusan olyan hozzájárulást adnak, amely logaritmikus alakban így olvasható, egy ketted szor a delta operátor logaritmusának nyoma. Másképpen mondva, megjelenik egy TR log delta típusú kifejezés, ahol a TR a teljes operátor nyomot jelenti, a delta pedig az adott fluktuációs differenciál operátor. Gauge elméletekben és különösen gravitációban van egy további probléma is, nem minden fluktuáció fizikai. Vannak redundáns irányok, amelyek gauge transformációknak felelnek meg, ezért kell gauge-et rögzíteni, és ezért jelennek meg a Faddeev Popov Gostok. A Ghost mezők Grassmann változók, tehát antikommutáló mennyiségek, emiatt a determinánsuk más előjellel járul hozzá az effektív akcióhoz. A teljes egyurkos szerkezet nagyon vázlatosan így írható le szóban. Az effektív akció egyurkos része tartalmaz egy boszonikus tagot, amely egy ketted szor TR log delta boszonikus, és ebből levonódik a Ghost rész, amely TR log delta Ghost. Ez a dokumentum egyik központi pontja. A kvantumfluktuációk hatása funkcionál determinánsokként jelenik meg egy boszonikus és egy Ghost részből. A következő kérdés, hogyan lehet ezeket a determinánsokat ténylegesen kezelni? Itt lép be a proper time reprezentáció. Az alapötlet az, hogy a logaritmust integrál alakba írjuk át. Ez azért hasznos, mert így a TR log delta típusú objektum helyett egy olyan mennyiséget kell vizsgálnunk, amelyben az exponenciális mínusz s-szer delta operátor jelenik meg. Szóval ezt úgy mondanám, a delta operátor logaritmusának nyoma helyett az e a mínusz s delta operátor nyomát vizsgáljuk. Ez pedig pontosan a hőmaghoz vezet. A hőmag az e a mínusz s delta operátor kernelje. Intuitívan úgy lehet elképzelni, mint ami megmondja, hogyan terjed egy kezdeti adat egy mesterséges idő alatt. A diagonális hőmag, vagyis amikor a két pont egybeesik, különösen fontos, mert az operátor nyoma a kernel diagonálisának vagy átlójának integráljából adódik. A hőmag kis s szerinti expanziója lokális geometriai információt tartalmaz. Kis s
azt jelenti, hogy a folyamat csak nagyon kis környezetet lát, ezért csak lokális görbületi mennyiséget jelenhetnek meg. Ez vezet a Szili-DeWitt együttatokhoz. A hőmag expanzió vazlatosan úgy néz ki, hogy a diagonális vagy átlós hőmag egy előfaktorból és egy sor fejtésből áll. Az előfaktor 4 PSAD per 260 a nevezőben, utána pedig zárójelben szerepelnek az A0 S-szer A1, S négyzet-szer A2, és így tovább típusú tagok. Szóval a hőmag kis S mellett egy lokális sorfejtést kap, amelynek együttatói az A0, A1, A2 és A további Szili-DeWitt együttatok. Ezek az együttatok nem véletlenszerű képletek. Lokális geometriai struktúrákat tartalmaznak. Az A0 a legegyszerűbb tag, lényegében a szabadsági fokok számát adja. Az A1 már tartalmazza például a skalar görbületet és az esetleges potenciál tagot, az A2 pedig már görbület négyzetes tagokat is tartalmaz. Ilyen görbület négyzetes tag például az R négyzete, a Ricci tenzor négyzete, a Riemann tenzor négyzete, valamint megjelenhetnek köteggörbületi és potenciáltagot is. A dokumentumban ezeknek az együttatoknak a használatát nagyon részletesen bontom ki, nem csak a végső formulák szerepelnek, hanem sok köztes lépés is. Honnan jönnek az előjelek, hogyan kell értelmezni a nyomot, milyen konvenciókat használunk, és hogyan kell behelyettesíteni konkrét operátorokra. Ez azért fontos, mert ezeknél a témáknál a nehézség gyakran nem az alapötletben van, hanem a részletekben. Egy rossz előjel, egy elrejtett indexkontrakció vagy egy túl gyorsan használt azonosság könnyen elveszi az olvasó bizalmat. Ezért próbáltam a dokumentumot úgy felépíteni, hogy minél kevesebb lépést kelljen külön papíron rekonstruálni. A geometriai részben megjelennek olyan fogalmak is, mint a világfüggvény, a Van Vleck-Moret determináns, a normál koordináták és a Jacobi mezők. Ezek célja nem az, hogy a tárgyalást absztraktabbá vagy elvontabbá tegyék, hanem hogy pontosan kontrolláljuk, hogyan viselkednek a két pontos geometriai mennyiségek, amikor a két pont közel kerül egymáshoz. Ez különösen fontos a hőmag expanzióban, mert ott nem egyszerűen egyetlen pontban számolunk, a hőmag természeténél fogva két pontos objektum, és a végén vesszük a diagonális vagy átlós határt. Ahhoz, hogy ez matematikailag tiszta legyen, szükség van ezekre a geometriai eszközökre. A dokumentum másik fontos része az UV divergenciák értelmezése 4 dimenzióban a proper time integral kis S tartománya divergenciákat ad. Ezek nem tetszőleges alakúak, hanem lokális kovariáns tagokként jelennek meg. Ilyen tag például a téridő térfogati tagja, vagyis a 4 dimenziós integrál gyök mínusz g-vel, egy másik tag egy gyök mínusz g szor skalar görbület. Ez az Einstein-Hilbert típusú szerkezet. A következő szinten pedig megjelennek a görbület négyzetes tagok, például gyök mínusz g szor r négyzete, vagy gyök mínusz g szor Ricci tenzor négyzete, vagy gyök mínusz g szor Riemann tenzor négyzete. Ez a kapcsolat a gravitációs effektív akcióval. A kvantumfluktuációk ugyanazokat a geometriai struktúrákat hozzák létre, vagy renormalizálják, amelyek a gravitációs akcióban természetesen megjelennek. A kozmológia Landau típusú tagot, az Einstein-Hilbert tagot és a magasabb görbületi korrekciókat. Ezért a funkcionál determinánsok és a hőmag expanzió nem pusztán technikai eszközök, mely kapcsolatot teremtenek kvantumtér mellett, differenciális geometria és gravitáció között. A dokumentum végig arra törekszik, hogy ez a kapcsolat nem maradjon puszta formális állítás. Sok helyen külön megáll, és megpróbálja megmagyarázni, mit jelent egy adott operátor nyom, hogyan kell olvasni egy determinást, miért jelennek meg góstok, hogyan lesz a hőmagból lokális görbületi információ, és miért pont azok az invariánsok bukkannak fel, amelyek a gravitációs effektív akcióban is szerepelnek. Számomra ez a dokumentum nem csak egy technikai
jegyzet, hanem egy kísérlet arra is, hogy megmutassam, hogyan lehet az emit értelmesen használni magas szintű matematikai fizikában. Nem rövidítésként a megértése helyett, hanem éppen ellenkezőleg, eszközként a megértés elmélyítésére. A nagy kép tehát a következő. Elindulunk a kvadratikus kvantumfluktuációktól, ezek determinánsokat adnak, a determinánsokból TR log delta típusú szerkezet lesz, a proper time reprezentáció ezt hőmag problémával alakítja. A hőmag kis időbeli expanziója Szili-DeWitt együttatokat ad, ezek az együttatok lokális görbületi invariánsokat tartalmaznak, 4 dimenzióban ezek az invariánsok pontosan azokhoz a gravitációs tagokhoz kapcsolódnak, amelyeket az effektív akcióban várunk. Ez a dokumentum fő üzenete. A funkcionál determinánsok, a góstok, a hőmágok és a görbületi invariánsok nem különálló technikai objektumok, hanem egyetlen logikai lánc részei. És a cél az, hogy ezt a láncot ne csak formálisan lássuk, hanem valóban végig tudjuk követni lépésről lépésre.